Sziasztok, apa kommunisták! Ide egy kicsit újra körülnézni nálam. Amit láttak, az egyik összefolyó tartályom, amiben a tegnap hozott tilápiát úszkálnak. Nagyon úgy tűnik, hogy jól érzik magukat a rendszerbe. Igaz, még nagyon enni nem láttam őket, bár a tilápia olyan fajta, hogy lerágja az algát is a tartály faláról, és itt, amit látjátok, azért bőséggel akad nekik mit rágni. Úgyhogy gondolom abból étkeztek, illetve a hulladékból, ami a tartályban marad. Elég régóta nem videóztunk, most gyorsan körbe mutatok mindent, és aztán meglátjuk, hogy miről beszélgetünk közben. Ebben a tartályban van, ha látszik, látszik, reményem szerint látszik, hogy egy afrikai harcsa. És a haverja is ott van hátul, ez a bünti tartály. Ide vannak számbűzve a hímek, akik folyamatos problémát jelentenek, miután elkezdtek egymással viaskodni, kvázi párzani. Úgyhogy a maradék hímeket szét kellett osztanom, de hát valahogy túljutunk ezen a problématikán is. Hát nem tudom, mit fog látszani a... Ahogy látszanak. A nagy halaimból kicsit sötét van már ahhoz, hogy a halkádban úgy vidáman lehessen nézelődni. Meg hát most kaptak egy fél óra enni a halak, és ilyenkor erővel telenyomják a halkádat. Úgyhogy attól egy picit zavaros is. A maradék közel 30 darab afrikai harcsa van most a halkádomban. Gyakorlatilag azért van ennyire letakarva, mert egyrészt ők ugrálósak. Másrészt a macskák is szeretik őket, harmadrészt meg szeretnek sötétben lenni, tehát most így néz ki a halkádom, jól le van takarva. Mióta a rendszerben komoly mennyiségű hal van, azért máshogy üzemel a dolog, előtt azért minden növény kínlódott. Most már azért érdekesebben, na nézzük a tilápiát most egy kicsit közelebb. Onnan. Meglátjuk, érdekes hal ez a tilápia, nekem szimpatikus, aztán meglátjuk, hogy mennyire tudunk együtt élni, illetve hogy mi lesz az az időszak, amikor igazából növekedni tudnak. Nagyon bízok benne. Akinek tilápiája van szüksége, az most a fórumon megtalálja azt a topikot, ahol lehet kvázi igénybe nyújtani, és nagyon olcsón. Jelképes összegért fogunk tilápiát telepíteni jövőre. Minden magyar akvapóniával ez a szándéka, most akarok mutatni egy jó nagy nyugit. Gyakorlatilag mióta halak vannak a rendszerben, azóta az uborka is őrületesen megindult. Paradicsomjaim is. Igen, most valahogy a virágot abba hagyták, valószínűleg meg kéne kacsolni. Ők a szöllők. Jönnek a paprikák is. Ez egy kis retek, amelyiket valamelyik tévétársaság kedvére ültettük. Illetve a rengeteg borsó, amit szintén egy ilyen attrakcióból sikerült elültetni. Nem igen fognak ők komolyan termést hozni. További paprikák. Az eper nagyon jól érzi magát, gyakorlatilag abba hagyta a termést, és megpróbál kitelepülni. Hát ott mondjuk kevés sikerrel. Padlizsán erdő, nekik valami bajuk még mindig van, kicsit sárgásak a levelek és nem tetszenek. Mizuna saláta még mindig a csúcson, a rukkola felmagzott, és most már meg is várom, hogy elszólja, mert nagyon jó ízű volt. Úgyhogy vele szeretnénk folytatni télen is, elméletileg télre is jó lesz. Még további paradicsomok. Itt már jönnek a következő adag káposzta. Ugye a káposzta hernyók gyakorlatilag túljutottunk a főszezonján, és ez az a káposzta, amit a tavasszal itt volt, egy káposzta virága, az elszórta a magjait. A mangó továbbra is működik. Itt van az, amiről írtam, hogy a sóskát, lisztharmat bántja. Az igazság, hogy a biotrükköket nem volt időm kipróbálni, se a tejsavóra épülő permetszert, se a szódabikarbonátra épülőt. Még több padlizsán. Paprikák, zeller, citromfű, bazsalikom. Hát a szokásos módi. A mentát azt teljesen kinyírtam, és pár tőről újra ültettem, de most már újra kezdi átvenni a területet. Félelmetesen nő a menta, nagyon vigyázni kell vele, hogy a gyökerek ne dugítsák el a rendszert. Egy kis hagymánk is van, gyakorlatilag most még ezekkel a növényekkel megyünk, és bízunk abban a két tökben, aki, nézzük, csak ott jön egy tök, végig,
ki van engedve az ablakon. Itt van kint a nagyobbik fele, ez kvázi kóprodukcióban működik az akvapónia és a kinti kertészet között, a szabadföldi kertészkedés között. Tehát azt gondolom, hogy ezt a halmennyiséget még most fel fogják venni ezek a növények. Szeptember végén kezdünk újra pisztránk szezonba, előtte egy másfél-két héttel kell majd komolyabb ültetésbe fognom. Úgy érzem. Hát a nyár elején szokásos halbajaink voltak, amiről azért sok mindent olvashattatok itt a harcsákról szóló blogbejegyzést kaptam. Úgy néz ki, hogy mostanában megnyugodott a helyzet, és újra eltaláltuk az egyensúly állapotot, van bent elég halunk és van bent elég növényünk. Már növény oldalon nem érzem még elég erősnek a rendszer, de reménykedünk benne, hogy most a tilápiákkal újra adunk neki egy lökést, és kívánni fogja, hogy még több növényt tudjak betenni. Azt hiszem mára ennyi. Igyekszünk isteni legközelebb is. Hajrá, kapon is lehet!